itt van mellettem Szolák Csaba, a Kowalski meg a Vega basszusgitárosa. Szia! Szia, hello! Először is, hogyha már itt vagyunk a Vörösbor Fesztiválon, hadd kérdezzem meg, hogy így a zenekaron belül szeretitek-e a vörösbort, vagy van-e kedvenc villányi borotok esetleg? Jó a hangulat. Egyébként igen, én körülbelül egy olyan 10 éve kezdtem el borozni, családi ráhatással, vagy családi tagok vezettek be, konkrétan apósom a borászat világába, voltam is itt villánybortúrán annak idején. De főleg rozésak vagyunk egyébként, meg fehérborosak, de mikor jön a hidegebb tél, hogyha mondjuk valat is eszünk, vagy ilyesmi, akkor mondjuk hova természetesen nem, de akkor én inkább vörösbort itt télen szeretem inni, és abból is ritkábban iszok, és akkor ilyen testesebbeket, tehát akkor ilyen 14-15-ös alkoholtartalmúakkal kedvelünk, vagy kedvelek. Többiek azok nem mindenki boros, de egyébként most inkább a fehérborra. Azt vettem észre, hogy nyáron főleg azt hitták. Hát azt akartam legközelebb kérdezni, hogy kötődik-e jó emléked ide villányhoz, de akkor ezek szerint igen? Hát abszolút, a bortúrák is, voltam 2 már azt hiszem itt. Hogyha időnk engedi, nyilván akkor próbálunk kikapcsolódni, meg ezen a téren mi játszottunk, így visszapörgettem az időt szerintem, vagy 2-szer talán, hogyha jól emlékszem, de ez még ilyen 14-15-ben lehetett valahogy így, és akkor is ilyen boros rendezvény volt, lehet, hogy pont ez, de szerintem akkor melegebb volt, tehát nyár elején is szokott valami lenni. A Rozé Fesztivál. A Rozé Fesztivál, azon volt. Ez is tök jó buli volt, meg hát most látom, hogy nagyon sokan lesznek, ugye sokan is vannak, úgyhogy hát izgatottan várjuk. Azt mondjam el, hogy tényleg egyetemistákat megszégyenítő módon tudjátok végigvinni a koncertjeiteket, és tényleg... Ugrálásra gondolsz? Igen, annyi energiátok vagy, ennek mi a titka, ezt hogy csináljátok? Hát nincs nagy titok ebben, nyilván imádjuk, amit csinálunk, meg maga a zenekar az valahogy így... Ugye most 2 év múlva lesz már 20 éves a zenekar. És annak idején, mikor mondjuk én személy szerint bekerültem a zenekarba 2005-ben, akkor ez ilyen természetes volt. Tehát, hogy nem is azt mondom, hogy ebben bele kellett tanulni, de aki csatlakoztak később a zenekar, az mindenki azt látta, hogy valahogy Kovának van egy olyan energiája, annyira meg tudja a közönséget mozgatni, hogy egy idő után azon veszed maga részt, hogy te is így élsz a bulival sokkal intenzívebben, mint mondjuk egy más zenekar, bár mindenki mondom úgy csinálja nyilván, ahogy szeretni, hogy akarja. Mi ilyen ugráló gyerekek vagyunk, úgyhogy szeretjük ezt csinálni, aztán próbáljuk, hát most nem mondom, hogy 20 év múlva is menni fog, hát ameddig bírjuk, csináljuk, a ugrálás lehet, hogy elmarad, mert azért még 20 évig szeretnénk ezt csinálni, és szeretnénk együtt zenélni, de amíg tudjuk, egészség engedi, biztos, hogy el lesz a Kowalski meg a koncert. El kell mondani, hogy azért tömegetek mozgat meg ugye így a zenétek, főleg a szövegeitek, hogy milyen érzés az, hogy ennyi emberre hat a szöveget, és a depresszióból viszi ki az embereket, így az én ismerőseim között is volt rá példa, hogy milyen érzés ez? Hát ez főleg Kovának tudtad volna ezt a kérdést föltenni. Nyilván ő a szövegírója, meg egy rengeteg dalt ő neki áll össze a fejébe, és akkor utána szétszedjük, rendbe tesszük, összetesszük, stb. És ebben nem is szeretnék belemenni, de a zenekart valójában elsősorban a szövegek miatt kedvelik meg az emberek. Utána eljönnek a koncertre, és szerintem utána a koncert után látták a zenekart, utána lehet, hogy jobban rá is mennek mondjuk a CD vagy a zene hallgatásra. Úgyhogy ez neki egy érdekes kérdés, amit föltettél, de hát nekünk azt látni, vagy amit mesélsz, hogy emberek mondjuk depresszióból ki tudnak jönni, hogyha ezt a fajta zenét hallgatják, hát ez egy nagyon jó dolog. Nem akartunk olyan megmondó zenekar lenni, mi csak tesszük a dolgunkat, és azt veszük észre, hogy egyre több embernek tetszik. Hát most aki a zenével foglalkozik, vagy zenészet, ennél többet fog. Persze. És végül pedig hadd kérdezzem azt meg, hogy azért mégiscsak látszik az, hogy azért mennyire pozitív emberek vagytok, és tényleg ezt sugározzátok szerintem magatokból, hogy mi lenne egy olyan tanács, így a mi korosztályunknak, így a 20 éveseknek, amit te tudnál adni például? Hát én, mint tanácsadó, már eleve rossz, azt gondolom. Hát én szerintem csak annyi, amit nagyon szerettek csinálni, amit nagyon szeretnek, de ezt szerintem bárkinek lehet mondani, az a végletekig hajtsa, végletekig abba gondolkozzon, abba higgyen, és utána úgyis meg lesz a gyümölcse. Én azt gondolom, hogy valahogy így kellene az életet élni, de hozzáteszem, nem biztos, hogy én vagyok erre a jó példa. Nekem annak idején a zenélést én gyerekkoromban kitaláltam, hogy ezzel akarok fogalmazni, és a végsőkig ez mellett kitartottam. Hát a szüleimnek hol nehezebb, hol könnyebb időszakát hozta ez el. Azt gondolom, meg most már azt gondolják ők is, hogy jó döntés volt. Köszönöm szépen, és sok sikert a koncerten! Én is köszönöm. Sziasztok!